lemondni következtetéseket nem mindig szerencsés, hiszen egy bajnokságon, ahol futnak legalább hármat két nap alatt, ott azért nagyon-nagyon más a történet. Nézzük most a 60 métert, ahol kettőt futnak, csak úgy, mint 60 gáton is kettőt futottak. És leginkább a képernyő három jobboldali versenyzőjére hívnám fel a kedves nézők figyelmét. Chijin Duyuja, Mike Rogers és Kim Collins. Úgy gondolom, hogy ők egy olyan formát képviseltek eddig ebben a szezonban, ami arra enged következtetni, hogy egy nagyon-nagyon gyors 60 méter következik most. Megkockáztatom azt, hogy Kim Collinsnak ilyen szintű ellenfelekkel nem kellett még az idei fedett pályás szezonban szembenéznie. Tehát 60 méter múlva kiderül, hogy van-e bármi alapja ennek az egésznek. Az egyes pályán az a Trell Kimmons, aki csak az ezredeknek köszönhetően jutott be a fináléba. Sokáig kérdéses volt, hogy kap-e egyáltalán helyet az amerikai, pedig kifejezetten jó időket is láttunk már tőle az idén. Futott 6.51-et. Mellette a kettesen Daniel Bailey, Antigua és Barbuda színeiben. Harmadik volt Mike Rogers és Chijin Duyuja mögött. 6.57 az idei legjobbja eddig. Aztán egy VB bronzérmes a váltóval a kanadai Justin Warner. Ő Kim Collins mögött a második helyen ért célba a selejtezőben. Van már 6.59-e Kim Collins. A világ idei leggyorsabbja, 6.47-tel, ezt ugye Lodzsban futott, áprilisban lesz 39 esztendős korábbi világbajnok 100 méteren. Ő a favorit, ez nem kérdés. Az a kérdés, hogy a két trónkövetelő közül, Michael Rogers és Chijin Duyuja közül ki tudja megszorongatni vagy megverni. 6.48-at futott már karrierje során Mike Rogers. Volt fedett pályás világban, aki ezüstérmes is, de idén még nem került 6.50-en belülre. Csak úgy, ahogy Chijin Duyuja sem. Ő tavaly 10 másodpercen belül futotta a 100 métert, az ötödik brit a történelemben, akinek ez sikerül, mindig csak 20 esztendős. Idén 6.53-mal új egyéni csúcsot futott. A brit kezeslábas és a fejkendő vagy a fejpánt meglátjuk, hogy segít-e neki. A Kim Haynesnek van 6.51-e. Ezzel holt versenyben a harmadik leggyorsabb a világon, a kanadai meglepően jól mozgott az előfutamban, ahogy a guyanai csúcstartó is, Adam Harris, ha ő 6.60-on belülre tudna kerülni, az úgy gondolom, hogy már megfelelő eredmény lenne a 8-as pályán futó Harris számára. Trell Kimmons tehát az egyesen, Daniel Bailey a kettesen, aztán Justin Warner az egyik kanadai, Kim Collins az egyértelmű favorit a négyesen, Michael Rogers, Amerikai Egyesült Államok sárga fejpántban középen. Az ötösön a brit Chijin Duyuja, a hatos pályán Kim Haynes, a másik kanadai a hetes pályán, és Adam Harris Guyana csúcstartója 60-on és 100 méteren. Legkívül a 8-ason tehát. Kivár az indítóbíró. És a kettes pályán nem bírja Daniel Bailey idegekkel. Érdekes egyébként, hogy a kettesen moccant meg Aris Merit is 60 gáton egy picit. Nem állítom, hogy van összefüggés, de az sem, hogy biztosan véletlen. Érdekes lenne látni, hogy az indítóbíró hol van, hogy mi az a zaj, ami esetleg ott zavarhatja a versenyzőket. De ott fölülről a második kék fölsőben Daniel Bailey az, aki hamarabb elhagyta a rajtgépet, mint szabadott volna. Nem is megy fel érdekes módon a fenekével annyira a kész állapotba, vagy a vigyáz állapotba inkább, mint amennyire a többiek. Jobban guggolva marad, és onnan igyekezett úgy kilőni Daniel Bailey, hogy az a megengedettnél egy picivel gyorsabb volt. Igen, ki is mondták, hogy a kettes pálya benne van a szabályban, hogy ki nem emlékezne, hogy 2003-ban a párizsi világbajnokságon... Na várja! Jaj, jó, Baileynek, mert nem értettem, hogy miért Kimmonsnak mutatják. Engedik futni? Figyelmeztetik? Nem figyelmeztetik, kizárják. Kizárják. Helyes.
Ugye a 2003-as Párizsi világbajnokságon volt az a híres eset, amikor John Drummond azt mondta, hogy ő nem mozgott, és hogy őt ne zárják ki. Lefeküdt a pályára, sokáig állt a verseny, és utána hozta meg a Nemzetközi Atlétikai Szövetség azt a döntést, hogy nem lehet kiugrani, hiszen már az első kiugrástól kizárják a versenyzőket. Nincs a korábban ismert 1+1 lehetőség. Bailey tehát hiányzik a kettesről. Kimmons, Warner, Collins, Rogers, Yuja, Haynes és Harris. Birmingham férfi 60 döntő, immár csak heten. És Michael Rogers-t is kizárják, és így már nem gondolom, hogy van olyan a mezőnyben, aki biztosan meg tudja verni Kim Collins-t. Chijindu Yuja-nak lenne olyan tudása, ő aki futott Chijindu Yuja-nál az idén egyetlen századdal. Rogers értetlenkedik egy kicsit, ezt tudják be annak, vagy higgyék el nekem, hogy leginkább azért teszi, mert egy profi sportolóról van szó, és nem azért, mert hogy nem profin viseli a sorsát, hanem ő azért mégiscsak pénzből él, és azért kapja a pénzét, hogy ő célba ér minél gyorsabban. Szeretett volna megpróbálni ott maradni, egy picit becsapni esetleg a versenybírákat, de ők is profik, és bizony tudják a dolgukat. Ironikus ugye, hiszen azért hozta a Nemzetközi Atlétikai Szövetség tanácsa ezt a szabályt, hogy ne legyenek késések és ne legyenek felesleges kiugrások, ne húzódjanak el sprint számok. Most pont ez történik, de nem nagyon van ennél jobb lehetőség vagy módszer arra, hogy meggátoljanak embereket és jobban tudjanak koncentrálni. Collins egyedül maradt ott a négyesen, Rogers hiányzik mellőle. És egy kicsit be is ragadt Kim Collins, aztán nagyon gyorsan lábra kap, és most már vezet Szent Kitts és Nevis színeiben jön Chijindu Yuja, Collins nyer! 6-49! Két kizárás követően tud ilyet a srác. De elhiszed? Azt akartam mondani itt a második kizárás kapcsán, de már az első után is nyilván felmerül az emberben, hogy visszafogja, sajnos, ugye? Sajnos az időeredmény ez majd, ha nem is annulálja, de rosszabbá teszi. Collins embertelen. Viszont mit futott Chijindu Yuja, az a kérdés, ugye 6.49-en nyert Collins, Yuja-nak 6.53 volt az egyéni csúcsa, és meglepődnék, ha azt nem javítja meg. Mondjuk nézzük vissza még egyszer, 6.50-re módosítják most Collins idejét, lehet, hogy csak beállította Yuja. És Collins most már látja és mosolyog, nem gondolta, hogy ennyire jó lesz ez. Egy nagyon picit beragad, Justin Warner jobban rajtol mellette, és Kimmons is nagyon jól jön az egyes pályán, olyannyira, hogy lehet, hogy az amerikai lesz a második itt a végén, fölülről sokkal jobban látszik. Nem, még szerintem. Egy kockával küldjétek már tovább, légy szíves. Úgyse lett a második. Én azt mondom. Horváth Krisztit is hívjuk legközelebb, ezt jobban megmondja. De minden esetre Yuja elégedett kell, hogy legyen azzal, hogy két kizárást követően, úgyhogy mellette hiányzik az ember a pályáról, hiszen a zavaró tényező, higgyék el nekem, akkor is olyan eredményt tud produkálni, és olyan időt tud futni, mint bármikor életében korábban. Kimmons maximum azért lehet egy picit csalódott, hiszen megnehezítette saját maga sorsát.